következő 24 órában szinte megállás nélkül sportolni fog a FaZe Team, és ennek az az apropója, hogy közeledik az Európai Sporthét szeptember utolsó hete, és erre szeretnénk mi is minél több embert motiválni, hogy vegyetek részt. Most éppen vasárnap délután 2 van, és pontosan ez az egy nap áll rendelkezésre ahhoz, hogy minél több különleges és eddig nem látott sportot kipróbáljunk, úgyhogy nem is húzom tovább az időt. És a metróban ezt a szakadékot már rég kifigyeltem, de most nem átugorni fogjuk a kihívást, hanem egyenest a közepébe ugrunk. Ezt figyeld! Hát egy kis úszással bekezdtünk. És nem ajánlom erre senkinek a Városligeti tavat. Elég mocskos. Na mindegy, legalább egy sportunk már megvan. Ha felkapok egy alkalomhoz illő ruhát, aztán nyomást tovább aktívkodni, egy csomó érdekes sport vár ránk. Eljöttünk a Családi Mozgásfesztiválra, hogy egy kis inspirációt gyűjtsünk a 2 hét múlva esedékes Európai Sporthét nevezetű rendezvényre. Szóval most tökéletes alkalom arra, hogy minél több sportot egymás után kis időn belül kipróbáljunk, úgyhogy már van. Ez a trükkös bringa ígéretesnek hangozhat. Meg annak fordított a kormánya, ennek meg az elejét tekered. Itt ugratás lesz. Ezen elsünk el! Szétverem a fiatalságot. Yes! Játékneve Cornhole. Esélye sincs. Az a kis lyuk, abba kell dobni. Lázár Peti rááll az asztalra kínjába! Végre egy jó menet! Ja! Elcsúszza! Ezt a Petinek. Új sportom van. Szép! Muszáj kicsit lenyújtani is a sok nehézkes sport között. 2. Jössz vissza közép. Csajokat annyira nem lehet leszállítani. Egész jól sikerült ez a mozgásfesztivál, kb. 20-25 sportot ki is próbáltunk. Egy óra alatt! Azaz. És még csak délután 5 van, csomó időnk van, folytatjuk. A bemelegítés megvolt, most nézzük a fiatalságot, hogy mit alkotnak a trambulinos edzésen. A legifjabb FaZe tag is itt van. Danikus? Végeztünk a Cyberjumban, rohanok át egy forgatásra Áronnal, de közben elmondom nektek, hogy miért is volt ennyire szívügyünk csatlakozni ehhez a Be Active kampányhoz. Szóval tudjuk, hogy a mi nézőink eléggé sportosak, de mégis felmérések alapján Európa szinten a magyar lakosság nem áll túl jól mozgékonyság terén, és erre szeretnénk most rácáfolni. Nem kell profinak lenned, csak kezd el, csináld és élvezd. Sok száz ingyenes program közül választhatsz országszerte, és az iskolában is lehet jelentkezni, vagy az európaisporthét.hu-n tudtok regisztrálni. Én óriási Be Active nagykövet vagyok, éppen forgatásra igyekszünk Letakács Gáborral és Molnár Mátyással karöltve. És ha azt hinnéd, hogy estére leállunk a programokkal, akkor rosszul gondolod, mert most jön csak a java. Itt vagyunk a pesti éjszakában, és Pétert elcsípik egy esti deszkázásra. Igen, este sokkal jobb szerintem deszkázni, mert így jobban átérzem a vibe-ot. Nagyon szabad a város, szabadok az utcák. Sokkal ásszeremültebben tudom űzni ezt a sportot, szóval kezdjük is!
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 all the hay. I won't get involved today. Got lost in the ball and days. I'm flipping the balls and flipping the Szép volt, Beti, kösz. Én köszöntöm a lehetőséget. Megérte ennyi időt gyakorolni. Na ez a deszkázás még pont belefért, viszont már eléggé leszállt az éj, úgyhogy átadnám a szót Malajziának, megnézzük, hogy a csapat másik fele mit csinál, ott már reggel van, szóval valamit biztos kitalálnak. Sziasztok! Még mindig itt vagyunk Malajziába, úgyhogy mi is bejelentkezünk innen a 24 órás Be-Active-es challenge-re. Amíg az otthoniak alszanak, addig mi sportolunk itt. Kezdjük is be egy kis tenisszel. Ladies and gentlemen, the world record. Jó látni, hogy azóta is el vannak ott a srácok, de ezt majd egy külön videóban folytatják. A pihenés is fontos, de nem ma. Ezért, hogy az éjszaka is ki legyen töltve, egy hajnali kerékpározás következik. Egész belátható a pálya, annyira nem para. Igen, kijöttem az éjszaka közepén biciklizni, pedig lehetett volna egy csomó kifogásom, hogy fáradt vagyok, nem jön velem senki, nincs is időm ilyenekre, meg még a sötétben is félek persze, de egy minimális akaraterővel ezen az egészen felül lehet kerekedni, és a kezdet után már sokkal könnyebb lesz. Találjátok ki ti is a saját kihívásotokat, lökjétek ide a komment szekcióba, és vágjatok bele! Na és ha már itt vagyunk az éjszakában, akkor megemlítem még nektek a sporthét egyik fő eseményét, a Be-Active Night-ot a Tüskecsarnokban szeptember 28-án, ahol földön, vízen és jégen lehet majd sportokat kipróbálni. Jó, aludni se rossz, de azért szerintem ez eléggé különleges, és mint kiderült, egyre jobban bírja a gyűrődést a bokám, úgyhogy szerintem jövő héttől már ugrálok is. Na de most, ha Gerit végre sikerül felébreszteni, akkor megnézhetjük, hogy ő mit csinál. Nincs is más jobb, mint nekilátni. És tenni valamit a kis egészségünkért. És azért, hogy fittebbek legyünk, boldogabbak legyünk. Csodaszép szeptember... Jó, valamit elfelejtettem. Szeretem az őszt! Szia! Szóval a 24 órás videóból ez lenne az én részem. Már rég láttatok, de ami késett nem múlt. Én pedig Angliából jelentkezem a 28-ai, szeptember 28-ai félmaratonra készülök föl. Majdnem minden nap futok. Hol könnyebb, hol nehezebb, megpróbálok ilyen 10 kilométereket futni. Úgyhogy ennyi. Sportoljatok minden nap. Sportolni jó, sportolni egészséges, a sportoláshoz nem kell semmiféle különösebb helyigény, egy kis kreativitás, elhatározottság, és az összes többi, amit a könyvekben, meg a Google-ben olvashattok, ez tényleg mind így van. Na nekem még nagyon reggel van, de a többiek már szerintem nyomják az első edzést, úgyhogy kicsit pihenek és átadom nekik a terepet. All so-called civilized peoples have increasingly become crazy and self-destructive because through excessive thinking they have lost touch with reality. That's to say, we confuse science. Itt kelünk 2 naponta, hogy ne legyünk túl karcsúak. Hát 18. Mindössze másfél óránk maradt hátra, de az utolsó csepp energiámmal még megnézzük, hogy Balázs, a menedzser úr mit sportol. A Racathlonnak az egyik állomása a squash. Zsolti oktat minket pár éve, Virág a partnere. A Racathlonban van 4 ütős sportág, pingpong, tollas, squash és tenisz.
és a squash az egyik legjobb. És ebből világbajnok leszel szeniorként. Senior világbajnok leszek egy 10 év múlva. Nem kicsit fáradtam el, annak ellenére, hogy én a FaceTeamben menedzser vagyok és nem ugrálok, én is aktívan sportolok. Itt most ugye squash-t láthattuk, és tök jó dolog volt és megtiszteltetés, hogy Brüsszelben én lehettem a Be-Active nagykövet, amiből megmutatunk pár részletet nektek most. Szóval az Európai Sporthét az a legnagyobb Európai Uniós szabadidős sport kezdeményezés. 2015-ben kezdődött, idén 5 éves. A Be-Active motto jegyében tömértek több ezer sportesemény kerül megrendezésre Európában. Van a FaceTeam, hogy segítsen nekünk, ők az egyik nagyköveteink idén. Tök jó lesz. És ezzel be is fejeződött a FaceTeam 24 órás sportőrülete, bőven elfáradtunk. Reméljük meghoztuk a kedvet nektek is, hogy csatlakozzatok az Európai Sporthéthez. Szeptember 23-tól 30. És osszátok is meg velünk, #Be-Active. Sziasztok!